Kedves hallgatók, ahogy ígértem, egy programajánló tulajdonképpen a következő jó néhány perc témája, de ennél sokkal több, mert szeretném azt is, hogy mindannyian, önök is és én is megismerjek egy társulatot, akinek a nevét Cegléden most kezdjük majd megismerni, ahogy a program ajánlónkban is hallhatták, egy különleges színházi előadásra invitáljuk önöket, ami a Vihar Társulat nevéhez kötődik, és annak a darabnak az írója és rendezője a vendégem, amelyet láthatunk majd itt először Cegléden, Szabó Rita. Szia, köszöntelek! Szervusz, nagyon köszönöm a meghívást, és üdvözlöm a hallgatókat. Ugye ez nem titok, hogy a kollégánk a Nándi egyszer izgatottan elkezdte itt a rádióban is mesélni, sőt, hát ugye kaptuk a plakátot meg közben, mert mi is felfedeztük, hogy itt lesz egy színházi előadás, és nem is akármilyen színházi előadás, ezt muszáj idéznem a kedves hallgatóknak, mert természetesen készültem, tanár úr, kérem, készültem, egy tanárnő, és utána néztem a Vihar Társulatnak, és amikor ezt a sort elolvastam, hogy előadásaink középpontjában a filozófia és a kvantumfizika határterületein mozgó megválaszolatlan kérdések állnak, itt azért elbizonytalanodtam egy kicsit, hogy miről fogunk és hogyan beszélgetni, de aztán természetesen ennél azért könnyedebb lesz, de egyáltalán a Vihar Társulat hogyan jött létre, és hogyan jutottatok el idáig, hogy ilyen mondatok születnek meg a társulatról? A Vihar Társulat 2019-ben jött létre, ezt egy rendező barátommal, Rudas Attilával közösen alapítottuk, közösen hoztuk létre. Attila több színészt is meghívott, hogy legyen kedves csatlakozni a társulathoz, ha és amennyiben ehhez van kedvük és kapacitásuk, majd később volt, akik casting útján jöttek hozzánk. 21-ben tettük színpadra az első közös alkotásunkat, ez a Zsanett 2.0 címet viselte. Ebben ugye Erwin Schrödinger és Jeanne d'Arc egy koedukált börtöncellában beszélget az élet nagy dolgairól. Vizuális típus vagyok, tehát már ez zseniális, már látványban zseniális elképzelni ezt a találkozást. Köszönjük szépen, igyekszünk. És hát azt kell mondjam, hogy nagyon pozitív fogadtatásban részesült ez a darab, 4 teltházas előadást élt meg első körben, aztán elkezdtük utaztatni, és végig azt tapasztaltuk, hogy az embereket ez érdekli, és nyitottak, és eljönnek, és élvezik, és kérdeznek, és aztán elindul egy közös gondolkodás, ami szerintem a mi színműveinknek, előadásainknak az elsődleges célja, hogy egyfajta párbeszédet hozzon létre az emberek között. Majd ezután elkezdtük próbálni az Aranyalma című darabunkat, ez végül 23-ban került színpadra, ez a görög mitológiából ismert Aranyalma című történeten alapul, modern környezetben, tehát itt a görög istennők egy szabaduló szobából kell, hogy kijussanak, és hát elárulom a titkot, hogy a szabaduló szobából való kijutás kulcsa végül éleai Zénon teknős béka paradoxona. Tehát nem esett messze az alma a fájától, nem távolodtunk el nagyon saját magunktól. A darab próbái során sajnos a rendezőnk Rudas Attila hirtelen sztrókot kapott, és elhunyt, ami mind emberileg, mind szakmailag nagyon megviselte a társulat tagjait, és egy körülbelül fél évig tartó gyász után úgy voltunk vele, hogy mi ezt megpróbáljuk Attila nélkül folytatni. És hát akkor döntöttünk úgy, hogy akkor én fogom megrendezni a darabot, mint író, és újult erővel igyekeztünk belefogni, és hát azt kell mondjam, hogy az Aranyalmával is nagyon sikeresnek bizonyultunk, szerencsére nagyon pozitív fogadtatásban részesült az is, jártunk vele Székesfehérváron, Budapesten volt 4 előadásunk, voltunk Iváncsán, és hát ugye közben én már írtam ezt a Tökéletes testek című drámát, ami majd itt Cegléden színpadra áll hamarosan, és egy kis pihenő után el is kezdtük ezt próbálni, és ugye most érünk vele a célegyenesbe. Mindjárt majd részletesen beszélünk erről a darabról is, de ugye nagyon kedvesen ajándékkal érkeztél, nem mint ajándék nélkül nem lehetne belépni ebbe a stúdióba, mert ma már kaptam csokit is. Szóval, hogy kaptam egy ajándékot, ami pedig egy könyvet, te köteted, és ennek a hátoldalából idéznék Szabó Rita, egy kivételes tehetségű drámaíró, aki műveiben a létezés legmélyebb filozófiai és érzelmi kérdéseit feszegeti. Nem is azt kérdezem meg tőled, hogy lettél író, hanem hogy lettél olyan író, aki ennyire mélységekben szeretne foglalkozni mindezzel. Hát én azt gondolom, hogy nekem van egy ilyen nagyon speciális érdeklődési köröm és hobbim. Ez leginkább a filozófiai művek és a kvantumfizika témájú művek és előadások kutatása és megismerése és olvasása és fogyasztása.
És hogyha az ember ilyen témájú könyvek közt éli az életét, akkor óhatatlan, hogy ilyen-olyan elméletek születnek meg a fejében, illetve ilyen-olyan kérdések. Az a fülszöveg, amit az imént beolvastál, arról hadd meséljek egy picit, mert az egy nagyon-nagyon kedves történet a számomra. Amikor találkoztam a platóni tökéletes testek elméletével, ugye ez a filozófus nevéhez köthető az 5 szabályos geometriai test felfedezése, akkor természetesen nekem arra is azonnal beindult az agyam, és elkezdtem gondolkodni ezen, és én abban a helyzetben voltam, vagy abban a helyzetben, igen, tehetem, most már múlt időben voltam, hogy ezeket az elméleteimet, ezeket a teljesen elvadult gondolataimat, amik ilyenkor a fejemben születnek, nem nagyon volt ugye kivel megbeszélnem, hiszen én nem végeztem fizikaszakon, én nem ismertem közelről fizikust, vagy olyat, aki ebben releváns segítséget tudna nekem adni, hogy egyáltalán jó-e az irány, amiben gondolkodom, érdemes-e ezen agyalnom, mit olvassak még hozzá, milyen műveket vegyek alapul, mivel bővítsem a könyvtáramat. És teljesen véletlen hozott össze a jó sors egy fizikus úriemberrel, aki akkor jött haza a svájci részecskegyorsítóból, ő a CERN-ben dolgozott, és teljesen ismeretlenül megkaptam az ő telefonszámát, és egy szép keddi délután felhívtam, hogy üdvözlöm Szabó Rita, remélem nem zavarom, de lenne nekem néhány kvantumfizikát érintő kérdésem, hogyha éppen van kedve velem beszélgetni, akkor nagyon hálás lennék, ha egy picit irányba tenne. És abszolút nyitottnak bizonyult az úriember, ebből egy több órás telefonbeszélgetés kerekedett, majd a végén megkérdezte tőlem, hogy van-e lehetőségem amúgy ezeket a gondolatokat valahol kicsatornázni magamból. És mondtam, hogy én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy nekem van egy színtársunatom. Megírom és eljátszák. Ennyi. Megírom és eljátszák. Igen, megírom és megelevenedik gyakorlatilag. És őt ez nagyon érdekelt, és kérte, hogy küldjem el neki az eddigi drámákat, amik ilyen hasonló témákban íródtak, és hát azt kell mondjam, hogy nagyon tetszettek neki, úgyhogy a következő előadásunkon már ő is jelen volt, és hát ő az, aki ezt a fülszöveget írta. Igen, Ribarics Pálról van szó. Igen, ő az, aki megtisztelt engem ezzel a sok-sok segítségnyújtással és szakmai támogatással, és azóta minden előadásunkon ő is jelen van. És ugye most akkor valahogy el kell jutnunk Ceglédi, pedig beszélgetnék veled kvantumfizikáról is, bár ahhoz nem értek, de kérdezni tudok. De akkor Cegléd, hogyan kerültetek Ceglédre? Hogyan kerül ide ez az előadás? Úgy kerültünk Ceglédre, hogy 1-2 hónappal ezelőtt a társulatunk egyik nagyon kedves és tehetséges tagja, Gyergyó Csenge, rám írt, hogy lesz a Pimivel, a Patkós Irma Művészeti Iskolával egy előadásuk a Pi Színházban, és sok szeretettel látnának minket, mint vendégeket. És lementünk megnézni ezt az előadást, és ugye túl azon, hogy nagyon-nagyon jó volt az előadás, és tényleg az első pillanattól magával ragadt, amit láttunk a színpadon, azért elkezdtem azon gondolkodni, hogy ez egy milyen szuper hely, mennyi lehetőség van benne, milyen nagyon szimpatikus, mit is lehetne itt ezen a színpadon, hogyan is lehetne. És akkor én voltam olyan pimasz, és a Csengén keresztül megkerestem a Pimit, hogy lenne esetleg lehetőségünk itt játszani, és a legszívélyesebb fogadtatásban részesültünk, minden támogatást megkapunk tőlük, kellékek, díszletek, terem, közönségszervezés. Tehát azt gondolom, hogy nagyon-nagyon jó döntés volt a részemről akkor, hogy felvetettem ezt, mint lehetőség, hogy esetleg jöhetünk-e ide játszani. Meg valahogy úgy sejtem, hogy a te darabodhoz, a ti darabjaitokhoz a Pi Színház, a Pince Színház az ideális helyszín. Akkor a lehetőség van a hangulatában is, mert magában a hangulatában is. Na és mit kell tudni a tökéletes testekről? Hát nyilván nem az alaptézisről, hanem a darabról. Ez a színdarab 5 különböző jelenetből áll, ez az 5 jelenet látszólag egyáltalán nem kapcsolódik egymáshoz. Különféle műfajban íródtak, teljesen más szereplők játszanak benne. Az 5 jelenet között van monodráma, van gyakorlatilag skifibe hajló szín is, illetve az egyik jelenet az teljesen meseszerű, abban királyfi van, unikorn és királylány. Zárójelben megjegyzem, a darab 16-os karikás, tehát azért nem gyerekeknek való. Van olyan jelenet, ami végig versben íródott, illetve van köztük egy Alice Csodaországban tovább gondolás is. Tehát azt gondolom, hogy eléggé sokféle
sokféle jelenetből tevődik össze. Ezekben a jelenetekben gyakorlatilag az a közös, hogy mind az 5 jelenet valamilyen kapcsolatba hozható az idő témakörével. Hűha! Na hát az egy ilyen, igen. Ha valamin el lehet gondolkodni, és ha valami széles, és nagyon sok ötletet adó, az az idő. Így van, igen, ez nekem is veszőparipám. Immár több mint... Sőt, tehát kimeríthetetlen gyakorlatilag. 15 éve nagyon izgalmas, hogyha az ember ebbe beleássa magát, és megismeri az igazán nagy neves gondolkodók, akár Szent Ágoston, akár Platón, akár Arisztotelész, vagy a fizikusok, Schrödinger, Dirac, Heisenberg álláspontját ebben a témában, Carlo Rovellit nehogy elfelejtsem említeni, egészen elképesztő hidegrázós élmény szerintem. De neked nincs ezzel a témával kapcsolatban, vagy bármelyikkel is, amivel foglalkozol, olyan érzésed, hogy félsz, még nyilván belemerülsz, tovább olvasol, még olvasol, és a végén arra gondolsz, hogy ezt most kell abba hagyni, mert szétdurran a fejem. Tehát, hogy nem nincs vége a gondolkodásnak, hogy nincs soha vége, sosem tudhatok eleget, nem tudhatok mindent. Igen, ez a kérdésed most nagyon rímel a Ribarics Valinak a kérdésére, amikor először telefonon beszélgettünk, ő is hasonlót kérdezett. Nekem nem célom ezekre a kérdésekre választ találni. Azt gondolom, hogy az, hogy én hol tartok, azt hagyjuk, mert tényleg csak egy lelkes laikus vagyok. De hogy a tudomány nem tartott, hogy ezekre a kérdésekre exakt válaszok legyenek, viszont nem tudnék ennél izgalmasabb elfoglaltságot elképzelni, mint hogy ilyen témákba ássa magát bele az ember, és egyre sorjáznak a kérdések az agyában természetesen, de mindig lehet új kapcsolódási pontokat, mindig lehet új megvilágítást, új nézőpontokat felfedezni, és szerintem ez szörnyen izgalmas. Számíthatunk egyébként rá, hogy megvetitek itt a lábatokat Cegléden? Igen, határozottan szeretnénk, mert hát ugye a Pi Színháznak az adottságai tényleg páratlanok, tehát hogyha fogalmazhatok így, ez pontosan az, amire nekünk feltörekvő társulatként szükségünk van. Másrészt pedig, ugye én nem régen lettem ceglédi lakos, én néhány hónapja költöztem ide, de hát nem túlzás azt állítanom, hogy imádom ezt a várost. Hát végre. És ez nem igaz, hogy végre, mert általában aki ide jön, attól ezt halljuk, aki kicsit régebb óta lakik itt, akkor kezdünk egy kicsikét ilyen szörösebb szívűek lenni a saját városunkkal szemben. Én imádom Ceglédet, zárójelbe jegyzem meg. Szóval szeretsz itt lenni. Nagyon szeretek itt lenni, igen. Te ide születtél? Kérlek szépen, igen. Én tőzsgyökeres ceglédi vagyok, bár a családom egy része Nyársapáti, tehát Nyársapát polgármestere például kijelentette, hogy én Nyársapáti vagyok és kész, de alapvetően én ceglédi, úgyhogy nekem ez abszolút szülőhazám. Én úgy fogalmazok, hogy 4 hónapja vagyok tőzsgyökeres ceglédi. De teljesen jó. Elmondom neked, hogy a körülöttem lévő emberek, vagy a rádióban lévő emberek közül nagyon sokan, ahogy szokták mondani, gyütmentek. Innentől kezdve te is ceglédi vagy. Annyira legyél ceglédi, hogy sokszor találkozzunk, és sok darab kapcsán találkozzunk. Muszáj lezárnom a beszélgetést, mert elkezdek kérdezni, és a kedves hallgatók még fél óra múlva is ezt fogják hallgatni, inkább találkozzunk majd legközelebb is. Mondanám, hogy teltházat kívánok nektek, de szerintem az bőven meg lesz. Bízunk benne, nagyon szépen köszönjük. Ettől függetlenül regisztrálni lehet, ingyenes az előadás, ezt ne felejtsük el elmondani, február 28-a 18 óra, Patkós Irma Művészeti Iskola Színháza, a Pi Színház a Kossuth téren. Regisztrálni pedig szerintem úgy a legegyszerűbb, hogy keressenek meg benneteket az eseményt a Facebookon, jól mondom, vagy akár a város honlapján is fenn van már a plakát, nagyon sok helyen az iránycegléd.hu oldalon is megtalálják a regisztrációs felületet is. Így van, a vihartársulat.hu oldalon tudnak regisztrálni. Az pedig a legegyszerűbb. Igen. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál, és köszönöm a beszélgetést, találkozunk még sokszor. Köszönöm szépen.